Köszöntöm a Kultúrszoba nézőit, Deli Kinga vagyok. Nézzük, mi fért mai műsorunkba. A játékok hű tükrei a kornak. 45. évfordulót ünnepelt a Bogyiszlói Hagyományőrző Egyesület. 3. jubileumot ünnepelt a Szekszárdújvárosi Római Katolikus Társaskör. Több mint 30 programmal készülnek az adventi időszakra Kalocsán. Színes programokkal ünnepelték a Márton napot Szekszárdon. Az Anyanyelv Ápolók Szövetségének Népi Játékok című rajzpályázatán nyert díjat Vizi Márta, a Vosinszky-Mór megyei múzeum munkatársa. A kutatóval az elismerés kapcsán arról beszélgettünk, hogy az ásatások során előkerült játékok milyen következtetéseket nyújtottak az adott kor életéről. Tehát ez, ami az etei ásatáson került elő, és ugye hiányzik az egyik lába, meg a feje, és nagyon érdekes volt, mert a BTM-nek, a Budapesti Történeti Múzeumnak a kiállításán 4 vagy 5 évvel ezelőtt, vagy lehet, hogy már egy kicsit több is, így a vitrínben visítottam fel meglátva a lovat, mert ott egy ugyanilyen ló van, csak annak megvan a feje. A játékok végig kísérték az emberiség történetét, így módon egy kutató számára egy feltárt gyerekjáték sok hasznos és érdekes információt tartalmaz az adott korról. Meséli Vizi Márta muzeológus, aki minap kapott díjat azért a dolgozatáért, mely az Anyanyelv Ápolók Szövetségének gondozásában megjelent könyvben olvasható. A kutató azt is vallja, nagyon sok mindenről csak sejtései vannak a régészneknek, hiszen az, hogy például egy adott társasjátékkal hogyan játszottak, arról a lelet nem ad információt. Mint régész, arról tudok mesélni, ami tulajdonképpen az ásatásokon fönnmaradt, tehát tulajdonképpen a játéknak arról a részéről, ami a tárgyakkal kapcsolatos. Most a néprajz tudomány, illetve akár a máig terjedő mindenféle kutatás tulajdonképpen olyan játékokat is ismer, amelyek hanghoz, mozgásos csoportjátékhoz kötődnek. A középkorból, illetve a középkort megelőző időszakokból azonban igen-igen kevés írásos forrás maradt, tehát az ásatásokból előkerült tárgyak alapján tudunk következtetni arra, hogy mivel is töltötték a szabadidejüket a gyerekek, illetve nem csak a gyerekek, mert a játékok között olyanok is vannak, amelyekkel a felnőttek mulatták az időt. Például ilyenek a különböző kártyajátékok, de ebbe a sorba illik a dominó vagy a malomjáték, amely nem elsősorban a kicsik időtöltésére szolgált. De hogy hogyan, mivel játszottak például malmot az adott korban, nincs, vagy csak alig van leírás, mondja Vizi Márta. Vannak anyagok, melyek megőrződnek a föld mélyén, mint például a csont, és vannak, amelyet az idő elparlaszt. A szerves anyagból készült dolgok azok nem maradnak meg. Most a néprajzi kutatásokból ismerjük például, hogy a 19. század második felében, 20. században készülnek fából játékok, készülnek akár szalmából, készítenek babákat, rongyból, ruhából. Most ezek nyilván régészeti anyagban nem maradnak meg, ezeket a szerves játékokat inkább csak a közelmúltból, az utóbbi 100-150 évből ismerjük. Vannak persze kivételes esetek, amikor nagyon-nagyon jó környezetben képesek fennmaradni ilyen tárgyak, de ez azért nagyon-nagyon ritka. Hogy mit tükröznek? Azt tükrözik, hogy az emberi tevékenységnek a játék, mint olyan szerves része volt. Egyrészt mondhatjuk azt, ugye a játékkutatás is igazából külön tudományágnak tekinthető, és a néprajzban azért már nagyon korán külön részt vagy külön ágat képviselt. Ennek kapcsán tudjuk azt, hogy a játék az egyrészt ugye az ember szabadidejének az eltöltését szolgálta, másrészt nagyon-nagyon fontos volt, hogy a gyerekek egy-egy adott tevékenységet megtanuljanak kapcsán, tehát kvázi ilyen szerepjátékokhoz kapcsolódik. Például vannak, ugye arról beszéltünk, hogy kerámiából vagy csontból készült eszközök is, hogy gyerekeknél találunk kisméretű főzőedényeket, például
találunk olyan kis játékokat, amivel szekeret utánoztak, és úgymond így akkor a szüleik által végzett munkát utánozták. Ugyanezt a célt szolgálták egyébként a különböző babák is, hiszen ezzel a kislányok például felkészültek a felnőtt életre, utánozták ugye azt, hogy a szüleik hogyan gondoznak egy gyereket például. Annál fogva, hogy milyen technikával készült, tükrözi egy adott korszaknak a technikai fejlettségét, tükrözi azt például, ugye akár egy ásatás esetében, hogy milyen környezetben találjuk, tehát milyen házban, milyen egyéb gazdasági, vagy egyéb ruházati, vagy házberendezéssel együtt találjuk. Ez nyilván utal arra, hogy milyen lehetett az adott használónak a társadalmi helyzete. Azt a ha nagyon szorosan fogalmazunk, vagy nagyon sarkítva, azt az adott gazdasági társadalmi helyzetet tükrözik, amely akkor létezik. Tehát nyilvánvalóan, hogy egy paraszti gazdálkodásra foglalkozó helyen olyan tárgyakat készítenek a gyerekek maguknak, vagy a szülők a gyerekeknek, amik az ő életüket reprezentálják. Tehát itt említettem már a csoncsikót, és hozzá a fából készült kis szekeret, vagy a főzőedényeket. Tehát ezek olyan játékok, amellyel a napi életet játsszák igazából kiskorukban. Saját környezetükben, a gazdaságban előforduló tárgyakat felhasználva készítették. Minden bizonnyal, hogy egy-egy jól menő családban készülhettek akár nemes fémből is tárgyak, hát ezekkel nem nagyon találkozunk. Néhány magyarországi vár rekonstrukciója kapcsán kerültek elő például sakkészletek, meséli Vizi Márta. Az én saját ásatásaimon akár Ozorán, amelyik ugye fénykorában azért az ország egyik leggazdagabb birtokosái volt, vagy a Sárközben elpusztult Etemezővárosban sem került elő ilyen csontfigura mindeddig, pedig mind a két lelőhelyen hát elég számos lelettel számolhattunk. Valószínűleg, hogy ez azt jelzi, hogy a sakkjáték az minden bizonnyal egy adott felsőbb műveltséggel rendelkező rétegnek a játéka lehetett. Ugyanez egyébként a malomjáték, hogy tulajdonképpen a 13. századtól kezdve találnak Árpád-kori lelőhelyeken, majd aztán későbbi lelőhelyeken is téglába karcolt, vagy agyagfelületbe karcolt malomjátékot. Rengeteg változata is van egyébként, de igazából pontosan nem tudjuk, hogy milyen szabályok szerint játszották. Mi pedig azzal a gondolattal játszunk el, vajon ha sok száz esztendő múlva egy kutatás megtalál egy számítógépes egeret vagy egy joysticket, milyen következtetést von le a 21. századi gyerekekről és ezen keresztül a társadalmunkról. 45 éves a Bogyiszlói Hagyományőrző Egyesület. Az évfordulót egésznapos rendezvénnyel ünnepelték meg, melynek során Tolna, Bács-Kiskun és Baranya megyei résztvevőkkel néptáncos szakemberek számára tartottak továbbképzést. Jubileumi bemutatóesttel készültek a helyiek, aminek során a környező települések néptánc csoportjai is felléptek. Emlékek a Bogyiszlói Hagyományőrző Egyesület elmúlt 45 évéből. A jubileumi évforduló alkalmából egész napos programot szerveztek. Hát ez egy nagyon összetett, komplex nap a mai. Ezt kezdtük egy szakmai tanácskozással, mégpedig ezt egy regionális tanácskozásnak szántuk. Tolna, Somogy, Baranya, illetve Bács-Kiskun megye néptánc pedagógusai vannak jelen ezen a szakmai továbbképzésen, és jeles szakembereket sikerült megnyerni a továbbképzésre. Somogy megyéből Horváth Tibor, Zóka Éva,
aztán a Magyar Táncművészeti Egyetemről Lévai Péter adjunktus úr, aki itt a hagyományőrző együtteseknek a vezetőit képezte, illetve szakmai tanácsokkal látta el. Csúcspont az pedig most lesz az Egyesület 45 éves jubileumi műsora, amelyre a környék csoportjait szeretettel hívtuk és vártuk, ugyanis olyan baráti szálak kötnek minket ezekhez a csoportokhoz, amelyek azt indukálták, hogy mindnyájan együtt ünnepeljük ezt a 45 évet. A Bogyiszlói Hagyományőrző Egyesület 1976-ban alakult, a csoport jelenleg 40 tagot számlál. Mindenképpen ismerni kell a múltunkat ahhoz, hogy egy jövőbe vetett képet tudjunk magunk elé állítani, és ezért mindenképpen célunk az, hogy itt a Bogyiszlón élő gyerekek is meg tudják ismerni a saját szüleik, nagyszüleik táncát, és ezt tovább tudják éltetni. Nagyon sok fiatal van, a gyermek, illetve utánpótlás csoport is már több mint 28 fővel működik, illetve hát a nagy együttesben is nagyon sokan dolgozunk így együtt. Az utánpótlás csoportból számos aranyminősítéssel gazdagodtunk, már ezüst minősítéssel nagyon büszkék vagyunk a gyerekeinkre, illetve hát ahová hívnak, a környékbeli településekre és születinapokra, felvonulásokra, bárhova szívesen megyünk. Most a legutolsó nagy rendezvényünk az a pécsváradi leányvásár volt, ahol képviseltük a falunkat. Hát arra vagyunk nagyon büszkék, hogy sokan vagyunk, és ez azt indukálja, hogy ez a szépséges bogyiszlói kultúra, ez nem fog kiveszni, hanem tovább fog élni, és a gyerekek tovább fogják éltetni a hagyományt. Különleges adottság az, hogy mi se nem vagyunk sárköziek, se nem vagyunk palocsai sárköziek, mi egy különleges helyen vagyunk itt a Duna és a vizek ürelésében, és hasonló, de mindegyiktől eltérő népzenénk, népviseletünk van. Nyilván ezért is nem véletlenül kapta meg a település 2014-ben a Tiszta Forrás település címet, mint a Néprajzi Múzeum, a Zeneművészeti Intézet és a Magyar Művészeti Akadémia alapított, és minden évben 4 ilyen díjat adnak ki, ha jól tudom, ez most is van. Mi ezt megkaptuk, nyilván ez a mi őseinknek az érdeme, és azoknak is az érdeme, akik ma is működtetik és élővé teszik ezt a hagyományőrzést, tehát maga az Egyesület és a zenekar, és mindenki, aki bármit ehhez hozzátesz. Az eseményen Horváth István Tolna megye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője is jelen volt. Isten éltesse Bogyiszlót, és hát kívánom, hogy minél többen éljük meg ezt a bogyiszlói hagyományoknak a tiszteletét és ennek az életérzését. Én mindig nagyon nagy örömmel vagyok itt, és ezeket a hagyományoknak, ezeknek a rendezvénynek vagyok az aktív részese, úgyhogy ezen 45 éves jubileum alkalmával boldog születésnapot kívánok, köszönet és hála mindenkinek a munkájára, és akik itt vannak a rendezvényen, vagy akik itt vannak Bogyiszlón, mindenkinek jó egészséget kívánok, és a Jóisten áldását, hiszen Bogyiszló sok mindent túlélt,
és Bogyisztó sok minden túl is fog még élni, és ez a település mindig büszke lesz arra, amit az elődök ráhagytak, és a jelenben is megvan mindenkinek a történelmi felelőssége, hiszen ma már holnap történelem lesz, és a ma esti jubileumi ünnepség holnap már a történelem része lesz, és mindannyian, akik itt vagyunk, ez a történelemhez hozzá is tudunk kicsit járulni, úgyhogy még egyszer köszönöm, hogy itt vagyok, köszönet és hála az Egyesület valamennyi tagjának, a vezetőinek a munkájáért, köszönet a településnek, hogy támogatja az Egyesületet, illetve köszönet bogyiszói valamennyi lakójának, ismerhetesse Bogyiszót. A szekszárdújvárosi római katolikus társaskör jubileumi megemlékezést tartott a Szent István házban. Felelevenítették az elmúlt 130 év eseményeit, a 3 évtizeddel ezelőtti újraalapítás körülményeit, és megemlékeztek azokról a tagokról is, akik már nem lehetnek velük. A szekszárdújvárosi római katolikus társaskört az 1890-es években alapították. Első rendezvénye az 1899. augusztus 20-ai aratási ünnepség volt. Többek között erre a 130 évvel ezelőtti eseményre is emlékeztek a társaskör tagjai a jubileumi eseményen. Az összejövetel célja az volt, hogy felelevenítsék azokat a fontos dátumokat, amik meghatározóak voltak a civil egyesület életében. A működésük több mint 130 éve alatt számos olyan esemény történt, amik befolyásolták a közösség életét, a tagok mégis töretlen hittel és összefogással tartották életben a társaskört. A 30 éves újraalapításról és a 25 évvel ezelőtti első szüreti felvonulásról is megemlékeztek a tagok. Egyrészt emlékezni szeretnénk a társaskör elmúlt 130, illetve 25 évére, a másik része a mai napnak pedig az ünneplés része lesz. Megünnepeljük azokat az alapító tagokat, akik annak idején megalapították a társaskört, és a mai napig a társaskör tagjai, illetve megünnepeljük azokat a tagjainkat, akik több mint negyed évszázados tagsággal rendelkeznek. Nagyon sok tagunk van 1992 óta, illetve van olyan jó pár tagunk, akik 1992 óta folyamatos tagsággal rendelkeznek, és az egészen a 92-től a 96. évig tagként belépő személyeket is szeretnénk megünnepelni. Horváth Íris azt is elmondta, hogy a társaskörnek jól kialakult programrendje van, ami január elejétől egészen december végéig változatos programokkal várja a jelenlegi és a jövőbeni tagokat is. Közel 200 fővel a legnagyobb civil szervezetnek számít Szekszárdon. A társaskör minden rendezvénye nyilvános, a szervezők igyekeznek a programokat minél szélesebb körben propagálni. Jelenleg a társaskörnek körülbelül olyan 180 fős tagsága van, sajnos a társaskör esetében is jelen van a kiöregedés, mint fogalom, de igyekszünk ezen órá lenni. Nagyon sok olyan családdal találkozhatunk, ugyanis most már, ahol 3 generáció tagja, tehát a nagyszülők, a szülők, és most már a gyermekek is vannak olyan korban, hogy tagjai lehessenek a társaskörnek. A meghívott vendégek között volt Gyurkovics János alpolgármester is, aki szintén tagja a katolikus társaskörnek. Mondta, hogy nagy öröm neki, hogy ennyien eljöttek az ünnepségre, és bízik benne, hogy jövőre zavartalanul folytatódnak majd az Egyesület szokásos programjai. A múltba tekintsünk és építsük a jövőt elv alapján, éljük itt a mindennapjainkat a szekszárdi újváros részén. Az újvárosi római katolikus társaskör a civil szervezetek közül Szekszárdon a legnagyobb. Aktív tevékenységet folytatunk, de ugyanúgy, mint egyéb más tevékenységre és más civil szervezeteknek a munkájára, a Covid probléma ismételten rányomta a bélyegét. Itt a társaskör átlag életkora elég magas, és hát gyakorlatilag nagyon-nagyon félve, körültekintve, óvatosan a mindenkori érvényes előírásoknak megfelelően bonyolítjuk le. Horváth István Tolna megye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője elmondta, hogy a társaskör újraalakulása óta egyre nagyobb szerepet játszik Szekszárd újvárosának az életében. Az elmúlt 30 évben egyik meghatározott civil szervezete lett Szekszárd városának. Szinte nincs olyan rendezvény, ha itt kiemelném itt a születi fesztivált, a társaskör nagy létszámba nem venne részt. De ami nagyon fontos még a társaskör életében,
hogy nagyon sok olyan idős emberről gondoskodik, és azoknak ad szervezetten is programot, nem csak az ünnepekben, hanem a hétköznapokban, ami által a tagjaik úgy érzik, a társaskör tagjai, hogy egy második családjuk ez a fajta közösségi forma. Ezt ünnepeljük most, és erre emlékezünk. A hagyományok újjáteremtése, a fiatalok hazaszeretetre nevelése, az idősek és fiatalok művelődésének elősegítése, a segítségre szorulók támogatása a társaskör mai napig tartó célkitűzése. Több mint 30 programmal készül az adventi időszakra a Kalocsai Innovációs Központ. A város 10 különböző helyszínén lesznek koncertek, hangversenyek, kézműves foglalkozások és színházi előadások. A programsorozat célja, hogy összehozza Kalocsa lakóit és segítsen ráhangolódni a karácsonyi ünnepekre. Hamarosan idén is felvillannak a karácsonyi fények Kalocsán. A Paprika fővárosában már nagyon készülnek az elkövetkezendő, kicsit több mint egy hónapra. Hamarosan az év egyik legszebb időszakához érkezünk, az adventi várakozáshoz és a karácsonyi időszakhoz és a karácsonyi ünnepkörhöz. Így aztán Kalocsán azt a célt tűztük ki, hogy november 25-én elindítjuk ezt az adventi időszakot, advent első hétvégéjével, és tulajdonképpen igyekeztünk olyan programokat összeválogatni, amelyben minden korosztály megtalálja a kedvére valót. Hogy néhány különlegességet említsek a kalocsai adventről, nagyon-nagyon örülünk annak, hogy egy régi elvárásnak tudunk eleget tenni, miszerint Kalocsán felállításra kerül majd egy műjégpálya, ahol elsősorban a gyermekeknek, a családoknak szerettünk volna kedvezni. Itt a művelődési háznak az udvarán kerül majd felállításra ez a műjégpálya, ahol tudnak majd korcsolyázni. 80 korcsolya lesz majd elérhető, és 80 korcsolya fogja tudni majd azt a mennyiséget is biztosítani, amely majd itt ki fogja tudni szolgálni a helyi igényeket. Délelőtt az iskolás és az óvodások fognak elsősorban, beépítettük a testnevelés óra keretébe, és délután pedig majd a szülők és az idősebbek, tehát akik nem az oktatásban vesznek részt. Emellett nagyon sok programmal is készülnek a szervezők erre az időszakra. 10 helyszínen több mint 33 esemény kerül megrendezésre. Lesz a sportcsarnokban egy nagy rock karácsony, egy nagy rock rendezvény, a régi októberi kalocsai hagyományos rockfesztivált gondoltuk újra, és az adventi időszakban fogjuk megrendezni. Lesznek színházi előadások, többek között láthatják majd a Diótörőt, de láthatják majd Bíró Eszter gyermekkoncertjét, és alapvetően láthatják majd a mesék a Csárdás királynőről, újévi operettgálát januárban, tehát egy ilyen adventi első hétvégét és január első hetét átívelő programsorozatra invitáljuk a kedves érdeklődőket, kézműves foglalkozások és minden sok egyéb más gyermekprogram. Természetesen az adventi vasárnapokon egyházi és városi köszöntők, ünnepi gondolatok, ünnepi gyertyagyújtás kerül majd megrendezésre, és ahogy említettem, 10 helyszínen lesznek a programok, térzeneprogramok, templomi hangversenyek, színházi termi előadások, kamaratermi előadások, sportcsarnokban történő előadások, úgyhogy alapvetően azt gondolom, hogy ilyen nagy program kínálat és ilyen nagy program kavalkád még nem volt Kalocsán. Bízom benne, hogy mindenki megtalálja a kedvére valót, és bízom abban is, hogy a koronavírus és az a pandémiás hullám, amiben most vagyunk, ez a negyedik hullám, ez nem fogja majd felülírni az események megtartását. Karácsonyi vásárt azért nem fogunk idén tartani, mert azt gondoljuk, hogy a karácsonyi vásárnak a méltó helyszíne az itt a főtéren lenne, az érseki palota előtt, viszont nem készült még el a tér, fel van túrva, tehát az építési munkálatok azok folyamatosan zajlanak, reméljük, hogy egyébként hamarosan el fog készülni a tér, és azt gondolom, hogy jövőre mindenképpen oda fogunk tervezni egy karácsonyi vásárt. Természetesen Betlehem városi karácsonyfa az lesz, úgyhogy ilyen jellegű szabadtéri programok lesznek, de a Sétáló utca is egyébként egy koncerthelyszínként fog működni, és a Sétáló utcában kiváló cukrászdák, vendéglátóegységek elérhetőek. A Kalocsai Innovációs Központ ügyvezetője elmondta, az adventi időszak a várakozásról szól. Ez alatt a 4 hét alatt hangolódnak rá az emberek az egyik legszebb ünnepünkre, a karácsonyra, és ebben most ez a programsorozat is segítséget nyújt majd. Kiváló szekszárdi borokból és természetesen sült libacomból is sok fogyott a Béla király téren felállított Mártonnapi sátorban.
A Tolnai megyeszékhelyen ismét megtartották a gasztronómiai és zenei programokkal sűrített karácsonyi böjt előtti utolsó ünnepet. A hagyományokhoz híven november 12-e és 14-e között ismét megrendezték Szekszárdon a Márton napot. A programsorozatnak a Béla Király téren felállított sátor adott helyet. Én jó ötletnek tartom, mert minden egyes ilyen megmozdulás jónak tűnhet, és hogyha összehozza az embereket, vagy egy ilyen gasztrokulturális élményt tud nyújtani, akkor szerintem minden ilyen megmozdulás pozitív. Márton nap a néphagyomány szerint a karácsony előtti 40 napos böjt utolsó ünnepnapja, ezért ilyenkor rendszeresek a lakomák. Ezeknek pedig elkerülhetetlen kelléke az újbor és a liba ételek. A helyi éttermek többek között liba combbal, liba tepertővel és természetesen liba májjal is készültek. A programok között pedig sztárfellépők és gyermekkoncertek is szerepeltek. Nagy öröm, hogy újra megrendezhettük néhány évnyi kihagyás után a szekszárdi Mártonnapi Vigadalom eseményét. Most pénteken délután gyermekműsorokkal nyitottunk, nagyon nagy sikert aratott a Wunderland óvoda és a DNS Valéri Általános Iskola műsora, utána egy kiváló előadást hallhattunk Kovácsovics Fruzsinától, most pedig lassacskán kezdetét veszi az esti program, hamarosan a polgármester úr megnyitójával hivatalosan is elindul a Mártonnapi hétvége, nagyon változatos műsor, nagyon sok zenei fellépő, gyerekprogram fogja váltani egymást, kiváló borokkal, hat szekszárdi pincészet fogja az új borokat és a tartalmas a vörösborokat is bemutatni, két kiváló szekszárdi étterem szolgálja fel a kiváló liba ételeket és a hagyományos finom ízeket ilyenkor. Én azt gondolom, ez egy nagyon szép és egy nagyon jó hagyományokkal rendelkező rendezvény, amit reméljük, hogy újra visszakerülhet a városi rendezvénynaptárba, és innentől kezdve minden évben hasonló formába szeretettel várjuk a város lakosságát. Éges Istenem! Habort iszok jó nekem, de vizet nem iszok, mert hogy béka nem vagyok. Éles Istenem, habort iszok jó nekem. Ha a kancsó tele van, sose unom el magam egy-két pohár kaunán. Mindenki a cimborám. Sokak örömére az eseményen fellépett az idén 15 éves szekszárdi Muslinca kórus is. Sok-sok kellemes, együtt eltöltött időn vagyunk túl. Gyakorlatilag ez egy nagy baráti társaság, ez a Muslinca kórus. És az, hogy együtt énekelünk, ez pedig csak egy plusz dolog. Hát rendhagyó előadás lesz, azt gondoljuk. Ugyanis nem önálló bordalokat fogunk előadni, hanem megint csak múlt időben kell beszéljek, sajnos volt kórustársunk a szekszárdi közismert Kispál István költőíró barátunk tollából született egy darab, a Vidám Borisszák, és ezt fogjuk előadni, amit Mikó István színművész zenésített meg. Gyurkovics János alpolgármester elmondása szerint az ünnep mindig is szerves részét képezte a szekszárdi programoknak. Örülünk annak, hogy most meg tudjuk tartani, természetesen a megfelelő intézkedések mellett a mai napra, vagy hát erre az időszakra érvényben levő előírásoknak megfelelően. Örülünk ennek a lehetőségnek. A városban több helyen is van rendezvény, több helyen is van ünnepség, de itt a Béla téren, itt a központi helyen, hát bízunk abba, hogy nagyon sokan el fognak jönni, nagyon jól érzik magukat, mert gyakorlatilag a mondást azt nem akarom ismételni, amit mindenki tud, hogy ilyenkor libát kell enni és új bort kell inni. A szekszárdi Márton nap programjai vasárnap este koncertekkel értek véget. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!